Sátoraljó Újhely alpolgármestere a Városházán fogadta az erdélyi diákokat. Mesélt nekik a város történelmi múltjáról, nevezetességeiről, a fejlesztésekről. A fiatalok a Határtalanul program keretében érkeztek, és ismerkedtek a térség nevezetességeivel. Mindig nagyon örülünk, hogyha az anyaországba látogathatunk a diákjainkkal, hiszen nagyon fontos, hogy kapcsolatot tartsunk magyar anyanyelvű iskolákkal, és különösen egyházi iskolákkal, hiszen a miénk is az, és nagyon fontos az, hogy megismerjék az anyaországot. A Határtalanul program a magyarországi és a külhoni magyar fiatalok találkozását segíti elő. Célja, hogy minden gyerek állami támogatással eljuthasson határon túli területekre, valamint hogy a határon túli magyar fiatalok látogatást tehessenek az anyaországba, de fontos szerepet tölt be a nemzeti összetartozás erősítésében is. Hogy nagyon jól érezhetik magukat azok a diákok, akik mondjuk Kárpátaljáról vagy Erdélyből, jelesül éppen Nagykárolyból jönnek el Sátoraljaújhelyre, veszik fel a kapcsolatot az itteni diákokkal, ismerkednek meg, beszélik át a migrációban élő magyar kisebbségeknek a sorsát, hogy milyen is odaként igazi magyar embernek lenni. Az 5. István Katolikus Középiskola és Gimnázium már másodszor vesz részt a Határtalanul programban. Idén a gimnáziumi osztállyal sikerült pályázatot elnyerniük, és a nagykárolyi Kalazanci Szent József Római Katolikus Iskola Központ diákjait látták vendégül Zemplénben. Elsődleges cél az volt, hogy az egyházi szempontból is megfelelő intézmény legyen. Fontos volt továbbá az is, hogy az azonos életkor, tehát mindannyian 9-10-es diákok, és a történelmi múltunk megismerése. A program témája az egy kulturális időutazás, és mivel itt körülbelül Sátoraljaújhely környékén egy 30 kilométeres körzetben a múltunk, irodalmunk nagy értékei, élő emlékei vannak, tehát elsődlegesen az volt a célom, hogy úgy állítsam össze a programot, hogy megismerkedjenek Sátoraljaújhely nevezetességeivel, a bodrogközi honfoglaláskori emlékművel, és természetesen Sárospatakkal is. Fiatalok lévén a szervezők úgy állították össze a programot, hogy a kulturális és történelmi emlékhelyek megismerése mellett jusson idő a szórakozásra is. Ennek egyik állomása a Zemplén kalandparkba tett látogatás volt. Nagy élmény volt, ilyen hely még nem voltam, hogy így 3 napra eljönni Magyarországra, nagyon jó volt. Hát tetszett minden, a templomok, a múzeumok, az iskola, az itteni iskola nagyon szép, a táj, minden. A nagykárolyi diákok Zemplén látogatásával nem ért véget a Határtalanul program. Júniusban a katolikus keri tanulói utaznak Erdélybe, ahol többek között Rákóczi, Adi, Petőfi, Gazinci emlékhelyeket keresnek majd fel.